Mondta, hogy kellett volna hozzá az idét, és a tolót, de nem tudta hol. Nem tudta hol. Küldöztette, és mindegy fejalat, és nem kaptam. Menj el, hopp! Még kérek kicsi belé. Köd a kajt ide. Hadd bírete. Mit ugye áságba léves. Nem, Sumi. Van több évasszit, no. Halálszak nyilván. Ugye le van jó. Jó van az elvékben járni. Jó van, no? Ha mondjad, hogy tudod, Hívja azt mondja, nem tudál jól lenni. Menj el, no. Mondjál. Hogy kémfákat engem végén. Na, mit szúrtó, féltesszük. Jó. Te Miklós, te hallgass. De nem tudod. Te reszívi. A tégla távozta azok. Nem arra vittünk a talicskába, menni kellett mondom. megmondtam, hogy tetőrték a tégla. Úgy ide csukó. Tapolj meg! Én Pálinka akartam. Miklós. Hát, Miklós. Nézd, rájutottam, de akkor... A világos. Mit? Lábod, fízezve, hé! Az internetre kell. Nézd, kell a netre, ne most téged. Milyen nélkül? Internetre. Ott akkor le, hol a csuba? No, a bundaslag, a bundaslag. A zsúva. Nem van, hé. Ne kell idinni, no. No. Borítsuk ki az osztó. Nem van, nem. Bundaslag, ott van adottan meg. No. Vettál. No. Hogy ne kell, a fogyosról. Jó, Fogyosról. jó van ott alatt. Napit tudtunk. Kamerát, az aprós nem ki. Az apittunk ki. Egyszer minden estő, nem úgy. De az aprós eltesszük utána. Csapdál, úgy mentek, mint a kám. Csapdál, Ugye? Van egy piros vagy. Hopp. Hogy ide most tényleg? Gyorsan, megy. Hopp. Jó. Vakik ide. Jó lesz csak. Csak hogy is tudod, de egy róla. Vakik ide. Az apró szolát égel. Ha meg délután nem tudtuk, hogy hol lettek meg. Ugye, nem szabad eljönni. No, no. A Pálinka az a más tényleg. Egy gondolom, nem. Tűzsetek a főre. Tűnő, a más tényleg és nem tesz. Legalább nem alni, nem. Törőben alul. De itt fölültem. Tessék, Fölül. tessék. Csak ez a füst lecsolt. Az úgy volt. Jó íz van. El kell menjünk. El kell menjünk a sörgömet. Akarna inni valaki. Lehetne hozni. Szívi, idő vicc. Le az a sör. Hogy menjünk, hogy meg tudtak emelni ezt a malat. Jó, hát azt nem. Én nem engem családom. Bót is Ne jó. Hát kivalgottam két percet, mit csinál? Mit tesz? Ezt a két percet. Második érdekli. A téglánál azt adok ma. Mit? A téglát. pont annyit adtunk el, már mi kellett volna. Beadtad el. Elnök úr, olyan, mint a idő. A fotus. A kamara. Ja, akkor pariálj tőle. Vakszom. Mi? De szent voltam el. Vakszom. Tesszük fel a négyre. Milyen népszerű. Egy zátonyja. Menj nyugodtan, még van kárván. Hát tudtam, hogy az... Jó kell én. Hagyma, piros hagyma. Nincs se. Nincs. Ha nem boroltad éve? Hát egy akkoracska fájó. Ha van fehér, sárga, hozzak ki. Hát azt tudok antani. Hozzak ki, kész. Azt tudod? Már én reményt lecsinálom. Így van. Igen, megcsinálom. Oj, nem tudja filmet csinálni. Videózik. Riccike. Mondjam, hogy az öreget is megtalálni. Ingyen nem.
Micsikám. Meghagyd. Visszaérnék rá. Hát egy Tetszett a... Micsikám, kapcsoljuk ezt a... Megbemelít. Fagyos turó. De nem így volt a számítás.